Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Önök Hargita magazin című műsorunkat látják, én Németi Zsuzsa vagyok. Sok fontos és érdekes tudnivalóval gazdagodhatnak a mai Hargita magazinból. 30 éves évfordulót ünnepelt a Cserkész Szövetség. Elkezdődtek a Hargitai megyenapok. Zsigmond Barna Pál volt főkonzul, Csíkszeredával látogatott, valamint az idei pünkösdi búcsún való részvétel szabályairól is értesülhetnek. Tartsanak velünk! Megalakulásának 30. évfordulóját ünnepelte Gyergyószárhegyen a Romániai Magyar Cserkész Szövetség. Emlékműavatással, kitüntetések átadásával ünnepeltek. Jó fegyverünk, izmos karunk, égő szemünk, vidám dalunk, amerre nézünk megterem, a győzelem, a győzelem. A gyergyószárhegyi Ferences Kolostorban tartotta emlékünnepségét a Romániai Magyar Cserkész Szövetség, melyet a járvány miatt kénytelenek voltak idénre halasztani. Ennek keretében avatták fel Fúró Judit által erre az alkalomra tervezett emlékművet, ami alá időkapszulát helyeztek el. Az emlékmű történetének, technikai adatainak, a Cserkész Szövetség történetének leírásával és a támogatók névsorával. Társadalmunk minden szegmensében megtaláljuk a cserkészeinket, legyen az vezetői, vállalkozói, sportolói szerepkör, vagy az élet bármely területén, mondta Bálint Lajos Lóránt, a szövetség elnöke. Molnár Szilárd, a Cserkész Szövetség ügyvezető elnöke a cserkészet lényegét fogalmazta meg, majd a díjazottaknak mondott köszönetet. Ugyancsak ez alkalommal adjuk át a szövetség kitüntetéseit. Az idén 4 kategóriában a Szent György kitüntetés, ez a legmagasabb kitüntetés a szervezet életében, amelyet azon partnereink kapnak meg, akik hosszú távon hathatósan támogatják a szervezetet, hogy a nevelési munkánk minél hatékonyabban működjön. Idén 2 személynek ítéltük oda, Potápi Árpád János nemzetpolitikai államtitkár úrnak, illetve Szatmári Szilárd csíkszeredai református lelkésznek, elsőnek az anyagi támogatásért, másodiknak pedig, hogy rendelkezésünkre bocsájtották a Csíkszeredában, a parókián egy ingatlan részt, amit teljes egészében a szövetség részére tudunk használni. Potápi Árpád János felidézte, a cserkészet ma is talán a világ legnagyobb gyermek és ifjúsági szervezete. A világ több mint 200 országában 40 millió taggal rendelkezik és dolgozik a közös célért. Arra próbálja rávezetni a gyermekeket és a fiatalokat, hogy becsüljék meg lelki és szellemi értékeiket, és váljanak aktív felnőttekké. Itt Szárhegyen alakult meg 1990. májusában az Országos Szövetség cserkész csapatok részvételével, és ebből az alkalomból, bár egy éves csúszással a járvány miatt készült el az az emlékmű, ami a 90-es alapításra emlékezteti a cserkészeket, és nem csak a cserkészeket, hanem minden magyar embert. Én azt gondolom, hogy a Cserkész Szövetségnek, a romániai magyar cserkészeknek, de mindenhol a világban működő magyar cserkészeknek nagyon fontos feladata van, hiszen az identitásunk megőrzése, megerősítése az elsődleges feladatok, és a keresztény-keresztény hit, valamint a magyarság továbbadása nemzedékről nemzedékre. Így van ez Erdélyben, a Székelyföldön, így van a Felvidéken, Kárpátalján, Délvidéken, nyilván Magyarországon is, és még inkább így van a diaszpora magyarságánál, ahol ezek a cserkészek gyakorlatilag a magyarság lángját viszik tovább évről évre. Úgyhogy gratulálok most itt elsősorban a Romániai Magyar Cserkész Szövetségnek, de minden cserkésztagnak ahhoz, hogy ezt az áldozatos munkát napról napra végzik. Borbój Csaba Hargita megye tanácsának elnöke a cserkészet közösségépítő szerepét méltatta. Dangúj Ervin, Gyergyószárhegy polgármestere további segítségéről biztosította a cserkészeket. A Romániai Magyar Cserkész Szövetség 153 bejegyzett csapatából 53 működik aktívan. Ezek a csapatok 2543 aktív tagot számlálnak. Hargita megye tanácsa alintézményeivel közösen idén is megszervezi 8 napos rendezvénysorozatát május 17-e és 24-e között.
a 17. Hargitai megyenapokat, melynek koordinálását a Hargita megyei kulturális központ végzi. Bíró Barna Botond, Hargita megye tanácsának alelnöke és Ferenc Angéla, a Hargita megyei kulturális központ menedzsere, valamint az idei megyenapok szervezésében résztvevő alintézmények képviselői sajtótájékoztatón ismertették a Csík, Gyergyó és Udvarhelyszéki események sorozatát, melynek üzenete a közösségi élmény újra megtapasztalása. A Hargitai megyenapok megszervezésében évek óta Hargita megye tanácsának alintézményei működnek közre. Elsősorban a kulturális alintézmények, de ugyanúgy kapcsolódnak azok, amelyek vásárszervezéssel vagy sporttal, természetjárással foglalkoznak. Úgyhogy az a fő elv, hogy megyei érték és megyei lépték, ez így tud érvényesülni, hiszen ezek az intézmények átszövik a megyét, ismerik a megyei értékeket, természeti és kulturális értékeket egyaránt, és ebből próbáljuk megmutatni azt, hogy milyenek vagyunk, milyen Hargita megye, melyek a vonzerői, és a közösségeket megmozgatva, közösségi élményt nyújtva, próbálunk egy olyan megyenapokat szervezni az idén, amely sokkal másabb, mint a tavalyi. Egy kicsit a nyitás jegyében, az új lendület jegyében, a közösség találkozása jegyében szervezzük. A Hargitai megyenapok rendezvénysorozat célja mindig az értékeink bemutatása volt, melyek körülvesznek, amelyeket megteremtünk, amelyek megtartanak, amelyeket megélünk és erősítik identitásunkat. A legnagyobb értékünk a közösség, mondta a rendezvény kapcsán Bíró Barna Botond. A Hargita megyei megyenapok, ez a legátfogóbb megyeszintű ünnepség, és azért fontos, hogy meg tudtuk rendezni, és meg tudjuk rendezni ezt fizikálisan is a térben, nem csak a virtuális térben, mert közösségi élmények megélésére, átélésére van lehetőség ezáltal, és ezáltal is segítjük a közösségen belüli kapcsolatok erősödését, az emberek találkozhatnak, részt vehetnek olyan kiállítás megnyitókon, olyan könyvbemutatókon, olyan koncerteken és kulturális eseményeken, amire az elmúlt egy évben nem volt lehetőség. Bartalis Izabella, a Hargita megyei hagyományőrzési forrásközpont vezetője beszámolt arról, hogy a 8 nap alatt 33 programot tartanak. Ezek közül kiemelkedő a Tájházak hete. Mindenképp azt hiszem az egyik legkoncentráltabb, ha mondhatom így, tevékenységünk a tájházas programon. 2004-től a megyei napoknak a fontos rendezvénypontja, most már egész héten követhető, 16 tájház lesz nyitva az egy hét alatt, tehát napi 2-3 tájházat látogathatnak meg az érdeklődők. Ez egy különleges nap, amikor különböző képzőművészeti tevékenységek, népi mesterségek, versenyek lesznek megrendezve ezekben a tájházakban, gasztronómiai, kóstolási lehetőségeket is ajánlnak a helyiek, és lehetőségük van az odalátogatóknak tulajdonképpen betekintést nyerni a közösség, az adott településnek az értékeibe, a meglévő értékeibe. Kolcsár Béla, a Gyergyószárhegyi Művészeti és Kulturális Központ vezetője az idén első alkalommal megszervezett Hagyományok hete rendezvényről tájékoztatott. Nagy szeretettel ajánljuk a szabadtéri fotókiállítást, amely a Gyergyószárhegyi gyalogbúcsújárás újrakezdésének 30. évfordulója tiszteletére szervezünk, és hogy ezzel rá szeretnénk világítani annak a fontosságára, hogy mit jelent az, hogy a hitünket így megélni, és így ezt a hagyományt továbbadni a következő generációnak, és mit ad az Isten a járvány következtében. Most az újrakezdést kell újrakezdeni, úgymond, tehát az idén jó remények szerint másodszorra ugyan, de a 30 év alatt másodszorra újra kezdődik a gyalogbúcsújárás. Több mint 120 programra várják a lakosságot, ezek közül kiemelkedők a gyerekprogramuk, a családbarát programok, a Hargita megye tanácsa hegyi és barlangi mentő közszolgálatának szervezésében, a szabadtéri kiállítások, a könyvbemutatók és koncertek, a Tájházak hete, illetve a Szárhegy 2020 képzőművészeti kiállítás. Ezen kívül megrendezésre kerül a hagyományos és helyi termékek pünkösdi vására, de a Kályoni János megyei könyvtár is várja az érdeklődőket könyvbemutatókkal és egyedi kiállításokkal.
A Hargita kiadónak két kiemelkedő rendezvénye lesz, a Székelyföld folyóirat májusi számának bemutatója, illetve a Székely könyvtár sorozat újabb 5 kötetének bemutatója. A teljes program elérhető a rendezvény Facebook oldalán, illetve az intézmények Facebook oldalán. Csíkszeredába látogatott Zsigmond Barna Pál volt főkonzul, országgyűlési képviselő, miniszteri biztos, aki rövid itt tartózkodása alatt találkozott a csíki területi RMDSZ képviselőivel, a térség polgármestereivel, valamint diákokkal is. Sajtótájékoztató alkalmával értékelte a kettős állampolgárság intézményét Zsigmond Barna Pál, miniszteri biztos, valamint Borboly Csaba, Hargita megye tanácsának elnöke a csíki területi RMDSZ székháza előtt. Ahogy beszélgetünk a lakossággal, végzünk felméréseket, konzultációkat, látjuk, hogy a csíki lakosság több mint fele valószínűleg, hogy felvette a magyar lakosság a kettős állampolgárságot, ez nagy szám, de azt jelenti, hogy még van hely arra, hogy aki még ezt esetleg nem tette meg, kényelmi okokból, vagy egyáltalán még akár a vírushelyzet miatt, azt most tegye meg úgy, hogy egy erőteljes további kampányt folytatunk annak érdekében, hogy ezzel a joggal, a magyar alkotmány által biztosított joggal élhessenek a csíki emberek, és persze erre bíztatom a gyergyói és az udvarhelyszéki magyar embereket is, hisz történelmi lehetőség van most is, főleg most, amikor 3 bérről tudunk beszélgetni, amikor tudunk érdemben beszélgetni Bukarestről, ahol érdemi döntések meghozatalában a Hargita megyei csíki képviselet szavának ereje van, de ugyanígy a Budapest, a másik B, ahol a kettős állampolgárság révén, ha akár csak itt körbenézünk, ahogy mondta Zsigmond Barna Pál is, láthatjuk, hogy a magyar államra, a magyar kormányra számíthatunk. És a harmadik B persze Brüsszel, aminek be kell folyásolnunk a támogatás politikáját. Ebben a tekintetben a magyar kettős állampolgárság felvételére szükség van. Zsigmond Barna Pál véleménye szerint a Romániai Magyar Demokrata Szövetség kormányzati szerepvállalásával új dimenzió kezdődhetett a román-magyar kapcsolatokban. A képviselő megerősítette, a magyar kormányra a koronavírus járvány idején is számíthattak a határon túli magyar közösségek. Zavartól működnek a főkonzulátusok, lehetőség van ugye a honosítási ügyek intézésére, egyéb konzuli ügyek intézésére. Aki még nem vette fel a magyar állampolgárságot, az most is kérelmezheti és felveheti. Nagyon fontos az, hogy a főkonzulátusok munkáját segítik a közreműködő szervezetek, így az Eurotransz Alapítvány vagy az EMNT, és ezekben a közreműködő szervezeti irodákban is össze lehet állítani a dossziékat, el lehet készíteni, tehát nem kell feltétlenül felutazni Csíkszeredába, hanem csíkszeredai ügyfélről van szó, tehát fontos az, hogy ezek az irodák is segítik a főkonzulátusok tevékenységét. Igyekszünk minden területen segíteni a külhoni magyaroknak. Ennek a támogatáspolitikának az új dimenziója a sport, aminek szintén nagyon fontos nemzeterősítő jellege van, nevelésben pedig meghatározó fontosságú, mutatott rá Zsigmond Barna Pál. A csíksomlyói kegytemplom kicsinyített mását is elkészítette már a gyergyódítrói Mezei Imre. Az udvaron, az országháza mögött kapott helyet az új makett. Turista látványosság lesz lassan Mezei Imre gyergyódítrói portája. Amint már korábban is ismertettük, előbb a ditrói nagytemplom, majd a budapesti Lánchíd és az országháza másolatát is elkészítette fémlemezekből, most pedig a csíksomlyói kegytemplom kicsinyített mását is közszemlére tette az udvarán. Felraktam egy kérdést a Facebookon, és hogy miután befejeztem az országházat, hogy mit szeretnének látni legközelebb. És akkor az ismerőseim a csíksomlyói templomot ajánlották, hogy azt szeretnék látni, és akkor így készült el a... És próbáltam úgy alakítani, hogy közel a Pünkösdi ünnepre legyen készen. Alapos munkát végzett most is, figyelt minden apró részletre. Betonból talapzatot öntött az alkotásnak, és az esti megvilágításáról is gondoskodott. 2 hónapnyi munka gyümölcse az újabb látványosság. Ugye az egy a 35-ször kisebb, és ugye körülbelül 250-300 kiló lehet. Nem tudjuk a teljes pontos súlyát, és... Hát körülbelül kellett 200 darab vágókorong,
akkor hegesztő pálca ugye 500 körül, és a lemezből ugye 5-6 darabot vettem, ami körülbelül olyan 15 négyzetméter lemez. Faragással is próbálkozik az alkotó, körtefából készített el egy Mária szobrot, ez is közszemlére kerül rövidesen. További tervek is vannak még. A következő tervem a budapesti Szent István bazilika. Azt szeretném megcsinálni ebbe az évben, és aztán a következő tervek majd a jövőre, aztán azok még bizonytalanok. Ismerősei segítségével hétvégén tették ki helyére az új makettet, azóta sokan megcsodálták már. A látogatóknak külön bejáratot is kialakított, így könnyedén be lehet jutni az udvarra, és meg lehet nézni az épületeket. Pénzt továbbra sem kér az élményért Mezei Imre, de egy dobozt elhelyezett a kerítésnél, hogy aki támogatni szeretné az újabb makettek elkészítését, az megtehesse. Csak is a járványügyi előírások szigorú betartásával szervezhetik meg idén a csíksomlyói búcsút, ezért felelősségteljes szervezésre és jelenlétre lesz szükség. Az Egészségügyi Minisztérium és a Vallásügyi Államtitkárság közös rendeletének kiközlésével minden részletkérdést letisztáztak a május 22-i zarándoklat a csíksomlyói pünkösdi búcsú szervezését illetően, ahol idén 10 000-ek vehetnek részt. A polgármesteri rendelet értelmében a búcsú előestéjén 21-én 22 órától szombaton 18 óráig lezárják a kegytemplom felé vezető útszakaszokat. Ezeken az utakon tilos lesz a parkolás is, és a kereskedelmi tevékenység is. Ahogy eddig is megtörtént, mindig is a búcsú alkalmával vannak útszakaszok, amelyeket lezárunk pont azért, hogy vagy parkolás felületként lehessen azt használni, és ez lesz a Csíkszereda keleti meg északi bejáratán is ilyen zónák, vagy azért, hogy biztonságban a gyalogos zarándoklat majd az autóktól, a parkolóhelyektől és a városszélektől el tudjon érni a csíksomlyói nyerekbe. Mi abban segítjük majd a zarándoklat, hogy ahogy felértek a nyerekbe, remélhetőleg nagyon-nagyon sok önkéntessel segítjük, hogy megtalálják azt a régiós megjelölt helyet, ahová ők a kártyájuk alapján, a tartozásuk alapján részt tudnak venni, és biztonságban vannak a szentmisén, figyelve egymásra. Segítünk abban, ha szükséges, hogy a járványügyi szempontból használt eszközök, maszk, vagy éppen készfetlenítő legyen kéznél, tehát ezt tudják használni, és abban is együttműködve mindenkivel segítünk, létrehozva a csíksomlyói passió játékot majd a búcsú szentmise végén, hogy ne kelljen egyszerre mindenki eltávozza a nyerekből. Ez nagyon fontos, hogy ne egyszerre induljanak el az emberek, és a felmenő útvonalakon is legyen az felcsiki gyergy, vagy középerdi, vagy éppenséggel alcsiki külön útvonalakon, megjelent útvonalakon jussanak fel a nyerekbe. Kötelező lesz a maszkviselés és a másfél méteres távolság betartása. Mindazon kegytárgyakat, amelyeket a hívek megérintenek, rendszeresen fertőtleníteni kell. A búcsújárásnak az egyik alap eleme az értetkőzés, tehát ami azt jelenti, hogy a búcsusok oda mennek a kegyszoborhoz, kegyképhez, és a kegytárgyaikat hozzáérintik. Az idei évben ez sajátosan, vagy rendkívüli módon alakul, hiszen amint kértük már a közleményeinkben, hogy a keresztalják ne álljanak meg a kegytemplom előtti téren, engedjék át a helyet annak azok számára, akik föl szeretnének menni a kegyszoborhoz. Ebben az önkéntesek fognak a segítségünkre lenni, hogy zsúfoltság, tumultus ne alakuljon ki itt a kegytemplom előtti téren, illetve a kegytemplomban pedig tudják megtartani, vagy betartatni a zarándokok a szükséges távolságot. A kegytemplomban továbbra is szükséges lesz a masznak a viselése, mint ahogy a zarándoklat alatt is, tehát a szentmise alatt a nyerekben, annak ellenére, hogy szabadtéren vagyunk, és a kegytárgyakat pedig az idei évben be lehet vinni a kegytemplomba, de nem lehet majd hozzáérinteni a kegyszoborhoz. A járványügyi előírásokat így tudjuk betartani, és ezért kérjük, hogy az idei évben fokozottan figyeljünk oda még inkább egymásnak az egészségére, biztonságára, épségére. A hegynyerekben esperességi kerületenként kijelölt helyen gyülekezhetnek az zarándokok.
Ajánlott, de nem kizáró jellegű nyakba akasztható azonosítók viselése, amelyet a plébániáktól igényelhetnek a későbbiekben. Az Erdélyi Egyházmegye esperesi hivataiként különböző színnel, jellel ellátott kártyákat mintegy negyed A4-es oldal nagyságban készítettünk el. Ezt hétfőn délután, hétfőn este fogjuk eljutatni Erdélyben mindenhova, de ebből juttatunk el a temesi, a bihari és a szatmári püspökségekre is. És arra kérünk mindenkit, hogy ezeket használják, illetve ezek mentén térkép is lesz a fel- és a leérkezési útvonalra, pont azért, hogy ne alakuljon ki csoportosulás olyan, ami talán akár nehézséget vagy veszélyt jelenthetne az emberi egészségre, és abban bízunk, hogy mindenki példás módon be fogja tartani számára kijelölt helyet, és ezáltal tényleg a Szentmisén úgy tudunk részt venni, hogy mi sem leszünk, senki sem lesz veszélyben, de nem is okozunk senkinek semmilyen veszélyt, és erre kérünk mindenkit, hogy ezeket a kártyákat igényeljék. A külföldről érkező hívek számára a határátlépés lehetséges, a zarándoklaton való részvétel pedig nem tiltott, de esetleges bonyodalmak elkerülése végett, a szervezők azt javasolják, hogy a televíziós közvetítést követve lélekben vegyenek részt a fogadalmi búcsún. A szervezők kérnek minden zarándokot, hogy felelősségteljesen a szabályok ismeretében vegyenek részt a fogadalmi búcsún. Újabb nemzetközi táncversenyen nyerték el a zsűri legmagasabb kitüntetését a gyergyószentmiklósi Step Dance Sportklub táncosai. 7 produkcióval neveztek be a magyarországi online táncversenybe, és mind a 7 produkciót arannyal jutalmazta a szakmai zsűri. Ugyanakkor 3 külön díjat is nyertek. Az Évtánca nemzetközi táncversenyen elnyert kitűnő helyezéseket követően újabb versenyen mérettettek meg a Step Dance Sportklub táncosai. Pál Gabriella koreográfus táncoktató úgy érezte, diákjai megfelelőképpen felkészültek az újabb kihívásra is, ezért beneveztek a Revolution Dance Cup táncversenybe is, és most a kisebb korosztály is lehetőséget kapott a bemutatkozásra. Az első online versenyes sikereink után úgy gondoltuk, hogy szintén megmérettetnénk magunkat, egy más helyszínen, egy más versenyen vettünk részt, szintén a nemzetközi minősítő táncverseny, amelynek a neve a Dance Revolution Cup, amelynek Tiszavasvári ad otthont minden évben. Idén most már másodszor szervezték meg az online versenyt. Mi most szereztünk erről tudomást, szintén nagyon későn, tehát a leadási határidők előtt napokkal. 8, 9, 10, 11, 12, 16 éves korosztályban és felnőtt kategóriában 7 különböző stílusban megálmodott formációs táncvideót küldtek be a Tiszavasvári versenybe, és nagy örömükre minden koreográfia elnyerte a szakmai zsűri tetszését. A 7 benevezett produkció 7 különböző témájú, stílusú, korosztályú produkció volt, melyet a szakmai zsűri aranyminősítéssel értékelt. Azt jelenti, hogy a kategóriában és korosztályban a legjobbak voltak a táncosaink, emellett 3 külön díjat is elhozott a csapatunk. Minden elért eredmény újabb és újabb célok elérésére ösztönzi a csapatot, így nem csoda, hogy a táncoktató újabb versenyre készíti a táncosait. Szeretnénk ezután is kipróbálni magunkat minél több és minél színvonalasabb nemzetközi táncversenyeken. Úgy érzem, hogy most már elég biztosan lépkedünk ezen a talajon, és maga biztosan megyünk el, illetve egy versenyre nyerni megy mindenki, titkon mindig ezt reméljük, és nagyon úgy gondolom, hogy beválik és tetszik a táncosoknak ez a fajta táncos felkészülés is, hiszen másképpen készülünk, sajnos szelektálni kell a táncosokat, de meg kell mutassuk magunkat, amennyire lehet minél több helyen. A járványügyi korlátozások miatti kiutazás lehetősége még nincs teljesen tisztázva, de a csapat nagyon reméli, hogy az idei online versenyek után most élesben is bemutathatják produkcióikat. Addig is kemény munkával, komoly hozzáállással készülnek az órákon. Ennyi volt már a Hargita magazin. Köszönöm szépen a figyelmüket. A viszontlátásra!